Hát hogy nem már? Bárki hívhat, bárki hívhat. Ó, Esztin, mi csodálatos pufajka van rajtad. 0692, de hogy nagyon szép, ilyen gyönyörű szép, hogy meg van formázva. 0691, nagyon csini, nagyon csini. Jöttél búcsúszkodni, gyere ide, kapsz egy mikrofon, fekete-fehérezünk. Tessék. Nyugodtan. Ezt ilyen is régen volt, hogy együtt vezettünk műsort. Figyelj, hogy vészvillogóval állok. Fúj, neked mindig olyan büdös a szád. Hát ne, hogy másztam? De mindig hagyd vezetni. Emlékszel, amikor még ketten vezettük a műsort? És akkor rendeltük a girosztát, és akkor Eszter állt elő, mert előrengettem, mert lovagias voltam, és akkor kérdezték, hogy hagyma lehet vele, és akkor mondta, hogy ezt ti nem. Lovagias voltál vele? Így van, lovagias volt, ja. És akkor kérdezték, hogy hagyma mehet, és mondom, én rengeteget, tehát amit az Esztéből kihagytak. És mondja Eszti, hogy ne kérje már bele hagymát, te jobbágy, de nem ezzel a szófordulattal élt, és akkor mondom, miért, ne egyél te is. Végül is jó van, és úgy behagymáztunk adásra, az hogy abban hiba nem volt. De most is kegyetlen a szájszagod. Annyira örülök annak komolyan, hogy nem szagos a tévé. Most ne higgyék el. De esküszöm az élő Isten egyetlen egy fiára. Konkrét pirítani akar. De nem pirítani cica, de legalább egy tik. Na, majdnem kimondtam a reklámot. Van játékosunk? Rágó. Halló? Halló, szervusztok. Szia. Ismered Illi mamát? Nem tudom, ismerik egymást? Illi mama vagyok. Szerintem nem. Miért búcsúzkodtok ettől a azért, stúdiótól? Pillanat, most Esztert lelövöm egy kicsit. Miért búcsúzkodtok ettől a stúdiótól? Mert egy másik stúdióba költözünk. De Illi mama, Eszti kimondta a tiltott szót és nyert 20 000-et. Én voltam. Hát te voltam. Bocsánat, na sziasztok, csörög a telefonon, mennünk kell. Szia Eszti. Mi történt? Hát Illi mama, Eszti kimondta a tiltott szót. És Illi mama nyert. Úgyhogy felírják az adatokat a kollégák. Jaj. 06-91-33-55-6. Hát jó, vagy én azt hittem, hogy ezt a játékon kívül van, tehát nem velem kell veszekedni. Nem velem kell veszekedni, mert megsértődök. Na, fekete-fehér igen, nem.